Mika Pécsi alkotók munkáiból összeállított színvonalas és nagyszabású kiállítás megnyitójára invitálta az érdeklődőket Mika Pécsi község önkormányzata május 21-én. A pünkösdi kiállítás ötletét a már több mint egy évtizedes múltra visszatekintő adventi kiállítások sikertörténete hívta életre. Amelynek szervezésért a Közösségi Ház munkatársait és a Tekeres Egyesület tagjait illeti köszönet, 16 egyéni alkotó, köztük 4 első kiállító, valamint 2 alkotókör is bemutatkozhatott a képzőművészet számos területét reprezentáló alkotásaival. A nagyszabású rendezvényen egyéb művészeti ágak is képviseltették magukat, hiszen Bessenyei Virág minden jelenlévőt mélyen megérintő szavalatát követően a Hunyadi János Általános Iskola és AMI diákjai Szabó Alexandra és Nagy Csaba muzsikáltak a megnyitón résztvevőknek. Reményi Sándor, eredj, ha tudsz. Egy szívnek mely épp úgy fáj, mint az enyém. Eredj, ha tudsz. Eredj, ha gondolod, hogy valahol... Bárhol a nagyvilágon könnyebb lesz majd a sorsod hordanod. Eredj, szállj, mint a fecskegyelnek, vagy éjszaknak, mint a vihargál. Magasából a mérhetetlenének kémleld a pontot, hol fészek lakó vágyait kibontod. Eredj, ha tudsz. Eredj, ha hittelen hiszed, a hontalanság odakül nem keserűbb, mint ideben. Eredj, ha azt hiszed, hogy odakünn a világban, nem ácsol a lelkedből. Ez érző, élő fából az emlékezés új kereszteket. A lelked csillapuló viharának észrevétlen, ezer új hangja támad. Süvít, sikolt, s az emlékezés keresztfájra téged feszít a honvágy.
és a bánat. Eredj, ha nem hiszed. Veresné László Ildikó, egy Váci Mihály költemény értő és érző előadásával járult hozzá az esemény hangulatának emeléséhez. Váci Mihály, szeliden, mint a szél. Szőkén, szeliden, mint a szél, feltámadtam a világ ellen. Dúdolva szálltam, témferegtem, nem álltam meg, nem is siettem. Port rúgtam, ragyogtam a mennyben, szilogatott minden levél. Szőkén, szeliden, mint a szél, minden levéllel paroláztam. Utamba álltak annyi százan, fák, erdők, vélük nem vitáztam. Fölényesen, keringve szálltam ágaik köz szép suhanásban, merre idő vonzott, s a tér. Szőkén, szeliden, mint a szél, nem akarat, s erőszak által. Ó, szinte mozdulatlan szárnyal szárnyaltam a világon által, ahogy a sas köröltve szárnyal. Fény, magasság csodort magával. Szinte elében jött a cél. A kiállítás megnyitására Tamos Istvánt a számos szakmai díjjal és kitüntetéssel, köztük Csokonai díjjal elismert grafikus művészt, a Debreceni Református Hittudományi Egyetem főiskolai docensét kérték fel a szervezők, aki örömmel fogadta el az invitálást. Sűrűn járok, mert van itt egy kollégám, akivel ilyen munkakapcsolatban vagyok, meg gyakran átutazok Bikepércsen, mindig megcsodálva a fatornyos templomot, ami egy kuriózum itt a város, vagy a településen. Ugyanakkor egy alkotóközösség, laza alkotóközösségnek a kiállítása nyílik most, ami igazából nagyon vegyes, de ezt jó értelemben mondom, hogy vegyes, hiszen a kézimunkától, tehát a terítőktől az ékszereken át a festményig, vagy a fotóig tart a kör, sőt még van itt olyan alkotó is, aki a munkáiból csak reprodukciók vannak, hiszen nagy felületen, külső térben, illetve belső térben fest mediterrán tájakat. Úgyhogy az itt élő alkotókról van szó,
vagy az innen elszármazottakról, vagy éppen ide kötődőkről van szó itt ebben a kiállításban. A kis közösségek, tehát ahogy vidéken általában vannak néptánccsoportok, kézműves szakkörök, kézimunkaszakkörök, ezek jobban összehangolják a, látszik is a kiállításnak az erejét, pont az adja, hogy itt különféle képző, különféle kézműves mesterséget művelő, nem mintha a festészet nem oda tartozna. Kézműves mesterséget folytató emberek vannak itt jelen, akik valószínű, hogy alkalmaként találkoznak, ez nagyon jó dolog, hogyha ők időnként itt benne a közösségben dolgoznak, és végzik a sajátos. Ez ugyanolyan, mint a, ugye a madérás ruha, vagy éppen a goblen, a festmény vagy a grafika, ezek nagyon megférnek egymás mellett, hogyha itt egy ilyen közös térben dolgoznának például a művészek. Lehet sorolni egyfajta művészetnek is, hát a kézi munka az, azt régen, igen, igenis a nép szülöttei, tehát emberek csinálták, akik éreztek magukban művészi tevékenységet, hát ha most az barlangi művészetre gondolunk vissza, azokat is ma azt mondjuk, hogy az akkori élő művészek voltak, hiszen olyan lendülettel rajzoltak állatfigurákat, mint ahogy itt gyönyörű, szép rendben, stílusban, kompozícióban szerkesztik meg, például a kézműves mesterségben, de ha a képzőszeti dologra gondolok, ott is ugye kiemelkedik ugye a Fehér Csaba vagy a Solymosi Gábor, akik Csaba a művészeti alap tagja is, tehát ő hivatásos művésznek is számít, tehát egyfajta húzóerő is lehetne, mondjuk itt a képzeti részben, hiszen vele átelemben egy fiatal Juhász Péter nevezetű ifjú titán, aki 24 éves, járt itt a művészeti iskolában, tehát már ennek is jelentősége van, hogy ő egy ilyen művészeti iskolának az alaptagozatán szerepelt, és ez nyilván jelentett neki egy olyan lökést, motivációt, hogy most sem hagyta abba, felnőtt 25 éves, azt hiszem a fiatalember, nem hagyta abba a munkát és csinálja a dolgát. Tehát ez így apáról fiúra, vagy anyáról lányára, és hát itt az a két-három ember, aki itt van, akár önálló kis csoportot is létrehozhatna. De ebben ambíció kellene, ez viszont hiányzik, úgy látom. Az, hogy egy közösségé szerveződjenek, azt nem látom annak a törekvéseit, pontosabban így, akkor így fogalmazok, de most fogom nekik ajánlani, hogy valami kis közösségben szerveződjenek, vagy itt vannak ezek a remek grafikák, vásároljon a város tőle. Tehát nem csak a mecenatúra nem csak azt jelenti, hogy kiállítást, hanem bizony nem állnak jól ezek a fiatal vagy középkorú művészek, tehát lehet őket anyagilag is támogatni egy-egy képvásárlással. Hát ha most vesznek, az elkövetkező 20 évben biztos nem fognak venni tőlük, de megalapozhatnak egy gyűjteményt. Hát ezek komoly jelentősége van.